First of all, I would like to know how many of you, please raise your hand, if how many of you have heard about Tibetan medicine and knows a little bit about the Tibetan medicine. Szeretném, hogyha most fölemelné az a kezét, aki már hallott a tibeti gyógyászatról, és valamilyen tudással rendelkezik már róla. Oh, good. Ez nagyon jó. How many of you who have not heard about Tibetan medicine? Ki az, aki egyáltalán nem hallott a tibeti gyógyászatról? Van ilyen itt a teremben? Okay. Good. So this will be, first of all, yes, I would like to say thank you all of you for coming here. Először is szeretném mindannyiatoknak megköszönni, hogy eljöttetek. So this is, please think that this is not kind of a lecture on Tibetan medicine or teaching on Tibetan medicine. Ez nem feltétlen egy tanítás vagy lecke a tibeti gyógyászatról. This is mainly to interact with all of you. Hanem az, hogy kapcsolatba lépjek veletek. So then you try to understand a little bit about the fundamentals of Tibetan uniqueness and fundamentals of Tibetan medicine. Hogy megpróbáljátok megérteni a tibeti gyógyászat alapjait és az egyediségét. Tibetan medicines are not that very different from the kind of most of the ancient traditional medical knowledges like Ayurveda, like Unani, Siddha, Chinese medicines, not totally different. Tehát a tibeti gyógyászat nagyon hasonlít több ősi gyógymódhoz, például az Ayurvédához, a Unanihoz, a Siddhához, a kínai gyógyászathoz. There are a lot of similarities as well as dissimilarities. Van nagyon sok hasonlóság és különbség is. But most important thing about Tibetan medicine. De a legfontosabb dolog a tibeti gyógyászatról is that it is guided by the proper philosophy of the Buddhist teachings. A legfontosabb a tibeti gyógyászattal kapcsolatban az, hogy a tibeti buddhizmus által van vezérelve. So therefore, the Buddhist understanding of what is life, what is death, and what is suffering, and how to come out of this our samsaric world, how to come out of this vicious cycles of life is the essence, very unique aspects of the Tibetan medicine. Nagyon fontos a buddhista megközelítés szempontjából, hogy megértsük magát az életet, a szenvedést és a halált is egyúttal, a szamszára világát, ezt az ördögi kört, amiben benne vagyunk, erről szól a buddhista tanítások lényege. And Buddha, after 6 years of intense meditation, under the Bodhi tree, have reached enlightenment. Buddha 6 évnyi meditáció után, ugye egy fa alatt ült Buddha, 6 év után világosodott meg. And he's Buddha's first teaching. Buddha's first teaching on the kind of nature of the life, nature of the suffering, is what we call as the Four Noble Truths. Buddha első tanítása magáról az élet természetéről szólt, a 4 nemes igazságról, a 4 alapvető igazságról. And this Four Noble Truth is also the same guiding principles of the Tibetan medical system. És ez a 4 alapvető, 4 nemes igazság a vezérlő elve a tibeti gyógyászatnak is. Now, what is Four Noble Truth? Mi a 4 nemes igazság? That is the truth of the suffering. Az első a szenvedés. Understand? That it is true. That suffering is there. Hogy ez igaz, a szenvedés jelen van. We must understand that suffering is part of our life. Meg kell értenünk, hogy a szenvedés az életünk része. Suffering follows us like our own shadow. A szenvedés úgy követ bennünket, mint a saját árnyékunk. You understand that? Ez érthető? That is called the truth of the suffering. Ez jelenti a szenvedés igazságát. Suffering is like a disease. A szenvedés az olyan, mint egy betegség. Disease always follows us.
És a betegség is mindig követ bennünket, nem tudjuk elhagyni. There's no escape. Nincs menekvés. Understand? Now, then suffering of the truth of the suffering, then truth of the cause of the suffering. És a maga a szenvedés után a szenvedés oka a következő igazság. Well, if there is a suffering, what could be the possible cause of the suffering? Hogyha jelen van a szenvedés, akkor honnan jön ez a szenvedés? Mi az oka ennek a szenvedésnek? That is important to understand. Ez nagyon fontos megérteni. Now, when you know the cause of the suffering, when you know the cause of the suffering, then it becomes very, very clear to us. Oh yes, this is the one. This is the main kind of culprit. És ha már megvilágosodtunk, ha már megértettük, hogy mi a szenvedés oka, akkor tudni fogjuk, hogy igen, ez az oka. So then you can take appropriate kind of steps. És akkor ennek megfelelően megválaszthatjuk a megfelelő lépéseket. Understand that? Ez így érthető? That is why it is very important to understand the cause of the suffering also. Tehát nagyon fontos megérteni magát a szenvedés okát. Cause of the suffering. Then once you know the cause of the suffering, yes. És amikor már tudod a szenvedés okát, then the third kind of truth, the truth of the cessation, truth of the way to the cessation of the suffering. Akkor a következő igazság a szenvedésnek a megérzése. Then we know, then we know that, okay, how to deal with this, this cause of the suffering. És akkor már tudni fogjuk, hogy hogyan kell kezelni ezt a szenvedést. So for example, then in our Tibetan settlements in South India, Tehát Dél-Indiában a tibeti településeken, to protect our land from the onslaught of the wild boars and the elephants and once they enter the land, the crop land, they destroy all the crops. Tehát ezeken a tibeti településeken meg kell védeniük a területeket a különböző állatoktól, például az elefántoktól, mert ha bemennek ugye a vetésbe, ahol a termények vannak, akkor mindent letarolnak. So therefore they know that, that is the wild boar and elephants which comes and destroys the crops. So to avoid, to scare away the wild elephants and the wild boars, then they have, put up the kind of four-wall kind of boundaries, with kind of small tins and bells, very high-pitched sound, simply touch it. Tehát ezeken a tibeti településeken ugye tudják, felkészülnek, hogy várható az elefántok érkezése, hogy a termést letarolnák, hogy jönnek a vaddisznók és feleszik a termést, és éppen ezért ők egyfajta védelmet húznak köré, a területük köré, kis csengőkkel, ami nagyon-nagyon magas a hangja, mint ahogy az előbb is mondta, hogy elriasszák őket. So they run away. Elephants and wild boars. És akkor a vaddisznók, az elefántok elszaladnak. So likewise, this is an example. És ez egy példa volt arra, when we know the cause of the suffering, then we try to help ourselves to prepare and to equip ourselves with our own kind of proper, the proper diet, proper lifestyle, proper és kind hogyha of tudjátok, preventive methods. hogyha ismeritek a szenvedés okát, akkor tudni fogjátok, hogy hogyan készüljetek fel a különböző helyzetekre, megfelelő étrenddel, életmóddal. When the disease comes to us, very surprisingly. Ugye ezek a betegségek nagyon gyakran meglepetésszerűen érkeznek, ugye? And you don't know how the disease has come. És nem tudjátok, hogy honnan jött. How it has become so bad. Hogy gyűlt ez össze bennem? Hogy lett ez ilyen rossz? Why? Miért? Because we don't know what is the cause of the suffering. Mert nem tudjuk, hogy mi a szenvedés oka. And we don't know how to use the truth of the cessation, way to the cessation of the suffering. És nem tudjuk, hogy hogyan érezzük meg ezt a szenvedést, hogyan ismerjük meg a természetét. We are totally vulnerable. Mindannyian sérülékenyek vagyunk. We always try to remain ourselves to be defenseless.
És úgymond védtelenek vagyunk. And we always believe in the doctor. We always believe in doctor, but we have not believed in ourselves. Tehát mindig az orvosokat hibáztatjuk, de magunkat sohasem. When the pain comes, we go to the doctor, get injection, get tablets. Hogyha jön a fájdalom, a szenvedés, akkor elmegyünk az orvoshoz, kapunk egy injekciót vagy tablettát. When headache comes, we don't care what has caused the headache. What is the cause of the headache? We don't care. We simply go and take tablets and. Amikor jön a fejfájás, akkor nem foglalkozunk azzal, hogy honnan jön ez a szenvedés, mi az oka ennek, hanem egyszerűen csak bevesszük a tablettát. You get my point? Értitek, hogy mire akarok kiukadni? And when we have some chest pain, then we say, oh my God. És ha van valami melkasi fájdalom jelentkezik például, akkor ó Istenem. Immediately go to the hospital. Akkor azonnal rohanunk a kórházba, hogy lássanak el. Put under the machine. Tegyenek a gépekre. Never even a slightest movement. We think, oh, what is this chest pain? Egyetlen gondolatra sem gondolunk arra, hogy mi lehet ez a fájdalom, honnan jöhet. De honnan jön ez? What could be the possible reason? Arra kéne gondolnunk, hogy mi lehet ennek a lehetséges oka. You should have thought, oh yeah, just a couple of hours back, or just few hours back, half an hour back, I had a lunch, and during lunch, I had probably eaten, I think, too much of a little oily food, fried food, so it's probably a gas, and gas has come up and filled up my chest, so it could be a gas. Tehát lehet, hogy mondjuk egy pár órával, vagy fél órával azelőtt, hogy ez megjelent volna, ebédeltetek, és valami nagyon olajos, zsíros ételt ettetek, és elképzelhető, hogy ez egy ilyen belső gáztermelés indult be, és az feljutott a mellkasotokba, és az okozza ezt. Oh, you must have thought, oh, yesterday, okay, I didn't sleep well. My boyfriend's kind of face was always bothering me. My girlfriend's face was bothering me all night. I could not sleep. Nem aludtatok előző nap, mert az egész éjjel a fejetekben volt a barátnőtök, vagy a barátotok arc kifejezése, és ez emiatt nem tudtatok aludni. It's possible, no? Ez lehetséges. Therefore, I was a bit stressed. Maybe there's some energetic block. És emiatt lehet, hogy kicsit feszültebb voltam, stresszes voltam, és kialakult egy ilyen energetikai blokk. And then, if you try to do little breathing exercise, breathe in slowly. De lehet, hogyha végeznék egy légzőgyakorlatot, szép lassan belélegeznék és kilélegeznék. And do some exercise. Kicsit megmozgatnám a vállaimat. Then it's gone. Akkor lehet, hogy eltűnne a fájdalom. You don't have to go to the hospital. You don't have to kind of, make kind of a very hefty expenses. Nem kell elmenni a kórházba, nem kell drága orvosságokat kiváltani. All this can be avoided. No? Ezt minden lehet kerülni. But we don't do it. De ezt nem tesszük meg. Isn't it? Ugye így van? We always love to have something, some injection, something. Szeretünk egyszerűen egy injekcióért beszaladni, tablettát bevenni. Therefore, the message of the Tibetan medicine is that we know our body, we know the suffering, we know the truth of the suffering, we know the cause of the suffering. So therefore, then accordingly, we come to know how to defend ourselves, how to practice the way to the cessation of the suffering. Tehát a tibeti gyógyászat üzenete az, hogy mi ezáltal ismerjük a testünket, ismerjük az igazságot, a szenvedés igazságát, a szenvedés okát, és ezáltal meg tudjuk védeni magunkat, és gyakorolni tudjuk ezeket a képességeket. Then the fourth one, ultimately, the truth of the liberation from the suffering. És a negyedik nemes igazság, az pedig a felszabadítás. That our disease can be totally cured. Ami azt jelenti, hogy a betegségeinket teljes mértékben meg tudjuk gyógyítani. Teljesen egészségessé válhatunk. Understand? That is possible, no? Tehát ezt meg kell értenetek, hogy ez lehetséges. So these are the fourfold, fundamental kind of,
fundamental kind of truth of the, truth of the suffering. Ez a 4 alapvető igazság a szenvedéssel kapcsolatban. Which is very important. Ami nagyon fontos. Is it making any sense? Ez így érthető számotokra? Yeah? So this is very important. Ez nagyon fontos. Nowadays, the modern age has become so bad that we slowly, try to drift ourselves from our natural environment, and we go more and more deeper into the mechanistic way of the life. Tehát a mai modern világban elmentünk egy olyan irányba, hogy elvesztettük a kapcsolatot a saját természetes környezetünkkel, és inkább a mechanikus dolgok irányába mozdultunk el. We slowly, forget our past, our root. Elfelejtettük a múltunkat, a gyökereinket. And try to hold on to something very, very modern, very mechanistic, very materialistic, very sophisticated. És próbálunk valami nagyon kifinomult, valami nagyon modern, valami nagyon mechanikus dologgal foglalkozni. In the process, we lose our way. De az út során, a folyamat során elveszítjük az utunkat, hogy merre menjünk tovább. We get more and more distant from the natural healing. What is natural healing? What is the natural body system? What is the natural way of health and healing? És elveszítjük azt a képességet, ami volt bennünk, hogy mi a természetes gyógyulásmódja, milyen a mi testfelépítésünk, hogyan működünk, ezt már nem ismerjük. But instead we are kind of obsessed with the numbers. De ehelyett teljesen lefoglalnak bennünket a számok. Oh, my blood pressure. A vérnyomásom. My blood sugar. A vércukrom ennyi és ennyi. I'm good. Mine this is. Akkor jól vagyok. My hemoglobin 9%. All numbers. A hemoglobinom meg ennyi. Mindig csak számok és számok. When numbers is okay, they feel good. Okay. De hogyha jók a számok, akkor akkor jól érzem magam. We don't look inside. Nem nézzünk magunkba. In the cancer cells, especially in the cancer, but the numbers, you look at, there are many cancer tumor markers also. Many tumor markers, if they are a little on the higher side, it's very high. Earlier, you have not seen the number. You are very good, very healthy. Tehát a rákos sejtek esetén, vagy rákos elváltozások esetén, ugye különböző például tumormarkereket néznek, és akkor meglátod a számokat, akkor ettől megijedsz, de korábban, régebben nem nézték ezeket a számokat, és akkor az ember jól érezte magát. After seeing the number, then you feel bad. És amikor már meglátod ezeket a számokat, akkor már teljesen rosszul érzed magad. Doesn't it happen like that? Is it? Ez így történik, vagy nem? So numbers, of course, they are important. I'm not saying these numbers are not important, but okay to take your number, but they are not decisive factors. Persze, nem azt mondom, hogy nem fontosak a számok és ezek az értékek, ezeket érdemes megnézetni rendszeresen, de nem ez a legfontosabb. Decisive factor is your mind. A legfontosabb a te elméd, a tudatod. Okay. So that don't get carried away with numbers. Instead, you try to look inside and find out inside how you are actually doing. Tehát ne vigyenek el téged a számok egy irányba, hanem nézd magadba, nézd belőle, hogy ott mi az, ami benned van. Is this medicine really working with me? Ez az orvosság tényleg működik bennem, hatásos nekem? Is this food supplement? Is this vitamin? Is this kind of the tonic? Is it really working with me? Ez az étletkiegészítő, ez a vitamin, ez tényleg segít nekem? We don't check it much. Ezt nem gyakran ellenőrizzük, hogy ez valóban hat el nekünk. Instead we try to take almost everything. És inkább megpróbálunk mindent egyszerre összedni. It's true. Ez így van. In India also, that's what happened with my patients, my Indian patients, even Tibetan patients also. Ez ugyanígy van Indiában is, sőt a tibeti klienseim esetében is ugyanezt teszik. Once they are told that they have this cancer, they have this, kind of some very serious kind of health issues,
Then they started taking allopathic, the Tibetan medicine, herbal medicine, some kind of vitamins, some form of that. And somebody says this, they take it. Somebody says, oh, something is good, they also take it. És ha azt mondják nekik, hogy valami komoly betegségben szenvednek, vagy rákos elváltozásban, akkor elkezdenek mindent beszedni. Beszedik a tibeti orvosságot, a különböző gyógynövényeket, a vitaminokat, mindent egyszerre. But totally oblivious of what each of these kind of medicines, treatment, food supplement does to your body. You're ignorant, you don't know. De nem tudod, nincsen ismereted arról, hogy ezek a dolgok mit tesznek a te testeddel, milyen hatással vannak rá. Has that happened to you? Ez megtörtént már veletek? So, therefore, it's time, it's very important, it's very natural, and very helpful to look into yourself, to kind of what we call introspection. Introspection, to investigate yourself, your body, the effects of the medicines into your body, the characteristics of the disease that is taking place in your body. Nagyon fontos és természetes és ugyanakkor hatásos az önvizsgálat, hogy saját magad megvizsgáld a saját testedet, szervezetedet, milyen hatással vannak a gyógyszerek rád, a betegségnek milyen jellemzői vannak. In Tibetan medicines, we believe that there are innumerable number of diseases, but the cause of the disease is only one. Tibetben azt tartjuk, hogy megszámlálhatatlan betegség létezik a világon, de csak egyetlen oka van mindennyiaknak. And that one and the only one root cause of all the suffering, all the disease is called marikpa. És az egyetlen oka minden betegségnek, minden elváltozásnak az a marikpa, ignorance, ami a tudatlanság. Ignorance literally means not knowing the non-existence of the self. A tudatlanság azt jelenti, hogy nem ismerjük saját magunkat, saját magunk belső lényét. Not knowing the non-existence of the self, so that we cling to the self. We attach a lot of importance to the self. És mivel nem ismerjük ezt, ezért még jobban ragaszkodunk önmagunkhoz. And in the process, we are overwhelmed by so many negative emotions. És ebben mondjuk a betegség folyamatban nagyon sok ilyen érzelmi behatás ér bennünket, amik nagyon nyomasztóak tudnak lenni. And these negative emotions are called, mental poisons. És ezek a negatív gondolatok, ezek a negatív érzelmeket úgy hívjuk, hogy mentális méreg. Okay, this hatred, anger, például a gyűlölet, bosszúság, vágy, kapzsiság, attachments, ragaszkodás, delusions, téveszmék, confusions, megtévesztések, lust, a túlzott nemi vágy. So many negative emotions are there. Annyiféle negatív érzelem létezik. All this comes from the ignorance. Mindezek a tudatlanságból származnak. And all these negative mental afflictions are like our kind of emotions. These are our emotions, negative mental afflictions. És ezek a negatív mentális gyötrődések, szenvedések, ezek a mi negatív érzelmeink. And Tibetan medicine has summed up all these emotions, negative mental afflictions, into three different broad-based categories of disease called nyeba sum. Ezeket a szenvedéseket, ezeket a mentális, lelki szenvedéseket, érzelmeket a tibeti gyógyászatban 3 kategóriába sorolják. Nyeba sum, így hívják. Lung, Tiba and Pegen. Ez tibetül Lung, Tiba, Petken. So therefore, there are no diseases in this world which doesn't comes under the categories of 3 this nyeba sum. És nincs egyetlen olyan betegség sem a világon, ami ne tartozna ezekbe a kategóriákba, a nyeba sumba. Understand? Ez így érthető? First, as I told you before,
very important to understand our body. Az első, legfontosabb dolog, hogy megértsük a saját testünket. Our body should be viewed as a kind of similar to the universe. A testünkre úgy kell tekintenünk, mint ahogy az univerzumra tekintünk, a világegyetemre. Since the universe is, being sustained by these two opposing energies of solar energy and lunar energy. Mert ugye a világegyetemet két alapvető energia tartja fönn, a szoláris, vagy napjellegű energia, illetve a lunáris, a hold jellegű energia. Without the solar energy and lunar energy, universe doesn't exist. Enélkül a két energia nélkül nem létezne az univerzum. Am I right? Igazam van? Right? Igaz? Likewise, our body system also, a miniature universe. És ehhez hasonlóan, a mi szervezetünkben, a mi testünkben is ugyanígy van. It's also made up of these two kind of solar and lunar energies. És a testünkben is ugyanez megvan, ez a két energia, a szoláris és a lunáris energia. The Chinese, they call it yin and yang. Kínában ezt yin és yangnak nevezik. And we call it cawa and changwa. És ezt tibetiül cawa and tawa-nak nevezik. Basically, it is these two, cawa and changwa. Alapvetően ez a két energia van jelen. Your solar energetical body condition or lunar energetical body condition. Tehát valójában mindenki vagy túlnyomó részt szoláris típusú testalkattal rendelkezik, vagy lunáris típusú testalkattal. Since these two energies, if they are in perfect balance, then we have very good health. Hogyha ezek az energiák, ez a két energia egyensúlyban van, akkor tökéletes egészségesek vagyunk. If they are not in perfect kind of in harmony, if the solar energy is too much, lunar energy is too less, then we have all sorts of disharmony. Hogyha ezek az energiák nincsenek harmóniában egymással, például túl sok a napenergia bennünk és kevesebb a hold jellegű energia, akkor megjelenik az egyensúlytalanság. Therefore, it is very important to understand what is your body energetical disposition, whether you are solar energy body or whether you are lunar energy body. Éppen ezért alapvető fontosságú megismerni, megérteni azt, hogy milyen energiákkal rendelkeztek ti magatok a testetekben, szolárissal vagy lunárissal. Then you know that, oh yes, my disease, maybe because I'm solar energy body, this disease of mine, especially the liver, the problem with the liver, the fatty liver, the pain in the liver, and the pain in gallbladder, and this lot of body heat and headache kind of thing, always reddishness in the eyes, always some kind of infection, some fever, or maybe because I'm so solar, I am possibly more predetermined to get this kind of hot related diseases. Hogyha tudom, hogy én túlnyomó részt a szoláris jellegű, tehát naposabb energiával rendelkezek, és megjelenik mondjuk bennem egy fájdalom a májamnál, vagy tudom, hogy zsírosabb a májam, vagy problémám az ebédvel, túl sok hő van bennem, piros lesz a szemem, megjelenik egy fertőzés, akkor tudni fogom, hogy nekem ezekre a típusú, meleg típusú betegségekre van hajlamom. You get some points. Ez így érthető? Is it making some sense? Ez így érthető számotokra? Yeah. And similarly, when your body is very lunar, full of lunar energy, which means very cold energy, cold energy. Ugyanakkor, amikor inkább hold típusú testalkattal rendelkeztek, ami egy hűvös energia, then you would probably try to relate, oh yes, this Tibetan doctor told me that my body is so, lunar energy. It's composed of lunar energy and cold-related energy. Oh yes, therefore I have the tendency to suffer from everything that is cold-related kind of conditions. És elképzelhető, hogy eszetekbe jut, hogy igen, a tibeti orvosom azt mondta, hogy én ilyen lunáris típusú testalkattal rendelkezek, ami azt jelenti akkor számomra, hogy hajlamos vagyok olyan betegségekben szenvedni, amelyek ilyen jellegű, ilyen hűvös jellegűek. Cold-related diseases, like, cold
Például a megfázás, ugye az lehet ilyen hűvös jellegű betegség, torokfájdalma, torokgyulladás, and chest, mellkas terén, chest congestions, asthma, asztma például, joint pain, arthritis, ízületek, and kidney pain, urine problem, kidney fájdalma, problem. ízlési problémák. All these are cold-related problems, no? Minden ilyen betegség az a hideghez kapcsolódik. Why? Miért? Because all these cold-related diseases have tendency to be more strong, more aggravated during the cold conditions like cold winter, cold weather, cold food, cold drinks. És miért They nevezzük, become more aggravated, more strong. miért nevezzük ezeket hideg típusú elváltozásoknak, betegségeknek? Azért, mert ezek a betegségek akkor rosszabbodnak, akkor súlyosbodnak, amikor például tél van, hideg az időjárás, vagy valami hideg ételt eszünk, hideg italt iszunk. Are you able to make any connections? Ezt így össze tudjátok kapcsolni magatokban? Is it making some sense, no? So then you say, okay, now yes, since my body is very solar, or even if you are a healer, even you're a healer, you're a doctor, you're a practitioner, since my patient's body is very, very solar, this patient was telling me that the Tibetan doctor said his body is very, very solar, energetical body conditions. So I think I should not make mistake in giving him any treatment which is highly solar, any treatment which is highly likely to increase the body heat, which may go against the balance of the body system. Tehát, hogyha én mondjuk gyógyítással foglalkozom, terápiákat végzek, és emlékszek arra, hogy azt mondta a tibeti orvosom, hogy ez a kliens inkább szoláris vagy lunáris, akkor én nem tévedhetek abban, hogy olyan kezelést adjak neki, ami mondjuk még, hogyha mondjuk szoláris jellegű energiákkal rendelkezik, akkor olyan kezelést adjak neki, ami még inkább megnöveli a hőt az ő szervezetében. And this, from these two energetical conditions, then you have what we call seven bodily constitution. És ebből a két energia állapotból 7 különböző testalkat vezethető le. Seven bodily natural constitution. 7 természetes testalkat. They called Prakriti in Ayurveda. Ayurvédában Prakritinek nevezik. So it's like either you are lung type of body, or you are Tiba type of body, pagan type of body, lung and Tiba combination, Tiba and pagan combination, pagan and lung combination, or combination of all the three kind of the energies. Tehát az előbb ugye elmondtuk, hogy 3 alapvető életmed van, ez a lung, tiba, vetken, ami egyébként a szél, az epe és a nyák, és ennek a variációi adják ki a 7 különböző testalkatot, tehát valaki vagy a szél, vagy az epe, vagy a nyák kategóriába tartozik, vagy a szél és az epe és a nyák, a szél és a nyák, vagy pedig a 7., amikor mind a 3 együttvéve jelenik meg a testalkatban. Ayurveda they call Vata, Pitta, Kapha, no? Ugye ayurvédikus rendszerben ez a Vata, Pitta, Kapha testalkatokat jelenti. And we call it lung, Tiba, pagan. És ezt a tibeti gyógyászatban lungnak, tibának és petkennek nevezik. And the combination of all these humus. És ezeknek az életmedveknek a kombinációja alkotja a testalkatot. So when you are lung type of body, then what kind of disease which you are mostly likely to suffer from? És attól függően, hogy milyen testalkatba tartozol, lehet megmondani, hogy milyen betegségekre vagy hajlamos. And what kind of, lifestyle, what kind of food you have to take, you have to kind of undergo to correct that. És milyen étkezési szokásokat kell felvenned, milyen életmódot kell folytatnod ahhoz, hogy egyensúlyban tartsd magadat. By knowing all this, then you will feel that, the disease is in the palm of my hand. És hogyha ezt mind tudod, ha rendelkezel mindezzel a tudással, akkor azt fogod érezni, hogy a kezemben tartom a betegséget, tudom irányítani. I could see my body, my disease
the nature of my disease, the nature of my body system, like I see this lines in my own palm of the hand. Hát úgy fogom látni a betegségemet, hogy teljesen látom a betegség természetét, hogy az hogyan működik, úgy fogom látni, mint a tenyerem lévő vonalakat. Is it possible? No? Ez lehetséges. So this 7 bodily constitution. Tehát ez a 7 testalkat. That's part of your body. Ez mindannyiunk szerves része. Okay. So therefore, these things are very, very important. Éppen ezért ezek a dolgok nagyon fontosak. To understand the Tibetan medicine. Hogy megérthessük a tibeti gyógyászatot. To understand not only the Tibetan medicine, but your body. És nem csak ezt, hanem hogy megérthessd a te saját testedet. And the disease. És a betegségeket. And the cure. És a gyógymódot is ezáltal. Everything lies in this. Minden ebben nyugszik. Very important thing is first of all, the universe. Az első és legfontosabb dolog az az univerzum. Which is these 2 energies also, the lunar energy, the solar energy. És ez a 2 alapvető energia, a szoláris és a lunáris energia. Or whether it's a kind of a living being or a non-living being. Hogyha ez egy élőlény, vagy nem élőlény. Anything, any kind of phenomena, any object in this whole world. Az egész világban minden jelenség, minden tárgy. Everything. Minden. Is made out of this, what we call it, Gyulán. Ez ebből 5 származik. cosmophysical elements. Abból származik, amit az 5 kozmofizikai elemnek neveznek. Isn't it? Earth, water, fire, air and space. Ez ugye a víz, a föld, a tűz, a levegő és a tér. You could also see the Tibetan prayer flag. Ezt itt láthatjátok itt az oldalt, ezeket a tibeti zászlókat, imádságos zászlókat. Earth, water, fire, air and space. Ugye ezek a színek is ezt jelképezik, a víz, a levegő, a föld, a tűz és a tér. So therefore, these 5 elements is very important. It's a kind of nature of the universe itself. Ez az 5 elem nagyon fontos, ez az univerzum természetét jelenti. When we are born first, when we take into a shape of small zygote after the union of our father and mother. Sorry, I didn't understand that. When we are first kind of inside, when we first conception, after our father, mother, the meets, means after their copulation. Okay, yeah. Can you tell it in other words? Yeah. Because... I mean, after the sexual intercourse. Okay, that's perfect. Tehát nem értettem egész pontosan, megpróbálok körülírni, hogy amikor a szüleink találkoznak, és megtörténik ugye a fogantatás, az aktus. Then slowly the sexual intercourse of father and mother, and then slowly the 5 cosmophysical elements of the father, of the mother, they tend to slowly build up, and then with we call it leg, it's a kind of karmic influences. Without karmic influences, the life doesn't form. És az anyukánkon és az apukánkon keresztül megjelenik az ő segítségükkel, megjelenik ez az 5 energia bennünk a leendő magzatban, és ezáltal jelennek meg a különböző karmahatások. Ha ezek a karmahatások nem lennének, akkor nem lenne az életünk sem. And with the kind of karmic influence present, and the kind of healthy sperm and healthy egg of the mother. És hogyha jelen vannak ezek a karmahatások, és jelen van az egészséges sperma és az egészséges peteség. And happy union among the two happy. És boldog együttlétből származik az utód. Then driven by the 5 cosmophysical elements.
akkor az 5 kozmofizikai elem által vezetve, then the consciousness comes into being. Akkor a tudatosság megjelenik. And that where the life begins. És így kezdődik az élet. So, 5 personal physical element assumes a lot of importance. Everything is based on this. Ez az 5 kozmofizikai elem is nagyon fontos, rettentően fontos, és minden ezen alapul. Okay? Now having we have spoken about, what is this? I have spoken 35 minutes. Isn't it? Már 35 percet tart az előadás. Okay, so to sum up. És hogy összefoglaljuk ezt. You should understand that now the entire teaching of the Tibetan medicine revolves around this 5 cosmophysical element. Hogy összefoglaljuk ezt, meg kell értenetek, hogy a tibeti gyógyászat alapvetően körül az 5 kozmofizikai elem körül forog. 2 energetical conditions of the solar and lunar energy, valamint a 2 energetikai testtípusra vonatkozóan, ugye, hogy szoláris vagy lunáris valaki. 7 bodily constitution, és a 7 különböző testalkatra vonatkozóan. 7 body, natural body constitution. Ez a 7 természetes testalkat. And 3 nyevas. És a 3 életmód. 3 nyevas, or 3 human, in English we call 3 human energies. Lung, chiba, peket. Angolul ezt a 3 testi életmódnak hívjuk, ami a szél, az eper és a nyelv, lung, chiba, petka. These are first level for the understanding of the Tibetan medicine. Ez a tibeti gyógyászat megértésének az első szintje. Now, we say that we have covered the first aspect. Then, for any disease to be active or to manifest, ahhoz, hogy egy betegség megjelenjen, there are actually 3 different phases of the disease. 3 different phases of the disease. Number 1 is accumulation of the disease. 3 különböző fázisa van a betegségnek. Az első fázisban felgyűlik ez a betegség. The disease first gets accumulated in our body. Tehát először gyülemlik, felgyülemlik. Like a cloud, they slowly come and build up in the sky. Mint amikor az égre néztek, és a felhők gyülekeznek. Because of our wrong food, constant wrong food, wrong lifestyle, the disease slowly, they build up in the body. Elsősorban azért, mert nem helyesen táplálkozunk, vagy az életmódunk helytelen. And we don't know. De hát ezt nem tudhatjuk pontosan, hogy miért. We don't know. And then, one after another, slowly, then darker and darker clouds, like more and more accumulation, then it finally becomes aggravated. És amikor ezek a sötét felhők egyre csak gyülekeznek, akkor elérkezik egy olyan pont, amikor már súlyosabbá válik a helyzet. Kind of an aggravation phase. És ez a súlyosbodási fázis. Therefore, and then finally, the elimination kind of phase, elimination of the disease. És a harmadik fázis az, amikor megpróbáljuk megszüntetni ezt a betegséget. Understand? Ez így érthető? Sometimes we say that naturally our body system is built up in such a way that it's one of the nature's finest kind of orchestra. Azt mondhatjuk, hogy a testünk úgy van felépítve, mint a legjobb zenekar. Everything goes very synchronizingly, systematically. Minden úgy működik, hogy teljesen szinkronban van egymással. Provided we let it happen. Provided, hogyha ezt hagyjuk megtörténni. We let it happen, let it work that way. És hagyjuk, hogy ez így működjön, így szinkronban. Understand?
naturally, our body undergoes in naturally every season to season, we undergo some kind of transformation, whereby in some season disease gets slowly accumulated, and the next season that accumulated disease gets aggravated, and another season that aggravated disease gets totally eliminated. Naturally. Jobban megvilágítsuk, gondoljatok arra, hogy ugye vannak az évszakok, a 4 évszak, és mi is ez szerint a 4 évszak szerint működünk. És akkor van az egyik évszak, amiben ezek a betegségek hajlamosabbak például mondjuk gyülekezni, a következő évszakban ugye súlyosbodik a helyzet, és a rákövetkező évszakban pedig adott esetben megszüntetjük ezt a betegséget. Then you sometimes, if you are careful, if you are vigilant, then you know, oh yes, earlier that spring season, in that spring season I was having, my stomach was also getting bloated up, my chest was also heavy. But now this is kind of autumn season. It's absolutely gone. I have no issue. Tehát, hogyha éberek vagytok, hogyha figyeltek magatokra, akkor tegyük fel, megfigyelhetitek azt, hogy tavasszal a gyomrotokkal volt probléma, felfújódott, vagy a mellkasotokon volt egy nyomás, de most ősz van, és már elmúltak ezek a problémák. You may feel that, yes, because I know that probably in this summer, summer I was having slight kind of a problem, especially with maybe some kind of blood pressure or some kind of pressure in my back. I'm having a lot, but that has become more, especially in this spring and the autumn season. But when winter came, this was gone. There was no problem. I have not done anything in some special changes in my diet or in a lifestyle, but it went off naturally. Tehát az is elképzelhető egy másik példában, hogy például nyáron problémátok volt a vérnyomásotokkal, túl magas volt, vagy a hátatok fájt, és ez ősszel még rosszabbodott ez az állapot. Viszont annak ellenére, hogy nem tettetek semmit, nem változtattatok semmit az életmódotokon, mégis megjavult az állapototok. Therefore, the disease accumulation, aggravation and elimination. Tehát ez a 3 fázis, amikor felgyülemlik a betegség, amikor súlyosbodik, és amikor megszüntetitek. But sometimes we have a forced accumulation, forced aggravation and forced elimination also. De ugyanakkor olyan eset is előfordul, amikor van egy ilyen erőltetett felgyülemlés, egy erőltetett súlyosbodás, vagy egy erőltetett javulási fázis. Forced means, and because of our habit, because of our habit, we feel like going to the good restaurant, always feel like going to good restaurant, eat so many kind of oily, deep fried, fatty, grilled, barbecued, smoked kind of, and then sausages, then beer, then wine. Ez az erőltetett dolog azt jelenti, egész pontosan kifejtve, amikor mondjuk nem figyelünk rá, és mondjuk nagyon szeretünk az ételeket, elmegyünk étterembe, és akkor ilyen zsíros ételeket, olajban sült ételeket eszünk, barbecue-t készítünk, sört iszunk, bort iszunk. Slowly, immediately you don't fall sick, sometimes. És ugyanakkor akkor hirtelen nem jelentkezik a betegség. And it aids up slowly. Hanem szép lassan felépül. And when conditions are met, we say, when conditions, sometimes like supporting conditions. Okay, you have already eaten this oily, deep fried, fatty for a couple of this season, On top of that, now summer comes. Summer is very hot. Temperature, sun is very hot, And then again it's the problem. And then temperature, hot temperature, it's like some kind of supporting conditions. És megjelenhetnek minden az életmódunk mellett különböző támogató tényezők, ami azt jelenti, hogy ha mondjuk tavasszal ilyen dolgokat ettünk, nagyon sokat, és erre jön még a nyári évszak, ami ugye nagyon meleg az időjárás, akkor ez még megtámogatja ezt a folyamatot. Then in summertime, because of an accumulated kind of, whatever you have eaten,
and on top of the very hot summer, on top of that, you must have done so many exercises, cycling, very heavy kind of exercises, which have increased all the more your bodily heat. És minden mellett ugye nagyon sokat ettél. Jött a nyári meleg időszak, és plusz még ugye testmozgást is végeztetek jó sokat, amivel például bicikliztetek, amivel megnöveltétek a testi hőmérsékleteket. And disease ultimately explodes. És hirtelen berobban, megjelenik a betegség. That's called forced aggravation. Ezt mondjuk, amikor így erőltetett rosszabbodásról van szó, súlyosbodásról. Okay? And then you have to take medicine. You're good. You have no choice but you take medicines, and sometimes you let it up in a hospital, sometimes if you're very clever, you try to take some changes in the street, but sometimes in such kind of severe, forced kind of aggravation disease, lifestyle changes alone doesn't really, kind of help much. És ilyenkor már nincs más választásotok, ilyenkor már kezelést kell alkalmazni, be kell venni a tablettát. Tehát az már, hogy ilyenkor megváltoztassátok az életmódotokat, az már egyedül nem elég ahhoz, hogy újra egyensúly legyen. But with a proper diet, proper lifestyle and correct medicines. De a megfelelő étrenddel, a megfelelő életmóddal és megfelelő gyógymóddal. The secret of healing is understanding the clear target. A gyógyulás titka, hogy megértsük a célt. Understanding the clear target, clear body, and then giving it, hitting the target. És hogy ne csak megértsük ezt a célt, hanem ugye ezáltal meg is tudjuk célozni, eltaláljuk ezt a célt. Very precisely. Nagyon pontosan. Not that you do this, you do that. So clear target is one. Tehát nem az, hogy ezt csinálom, azt Nowadays is we don't csinálom. understand the target also. De manapság már a célt sem értjük, célt sem tudjuk meghatározni. We are totally confused. Teljesen össze vagyunk zavarozva. And we are shooting in the blind. És vakon lövünk mindenfelé. Sometimes, luckily it may hit the target, but most of the time doesn't hit. Lehet, hogy szerencsések vagyunk, és éppen eltaláljuk a megfelelő célt, de általában nem. Therefore, once we have this suffering, once we have a problem, and because of the treatment, it leads to another problem, and treatment to that problem leads to another problem, and then likewise, it's a vicious cycle. One problem after another problem, one problem after another. És az is elképzelhető, hogy mondjuk van egy betegségetek, valamiben szenvedtek, arra kaptok valami kezelést, és annak lesznek mellékhatásai, ami újabb problémákat okoz, azok az újabb problémákat kezelve megint újabb problémákat okoz, ami mint egy ilyen ördögi körben tart benneteket. That happens, no? Ez ugye megtörténik. So therefore, first, when the disease is accumulating. Éppen ezért, amikor a betegség kezd felgyülemleni, accumulating, then you need something as I told you, these causative factors. Akkor figyelembe kell venni ezt az oksági tényezőt. To bring that disease into action or manifestation, we call manifestation of diseases. Hogy hogyan jelenik meg ez a betegség, ez az elváltozás. 4. Number 4. 4. Very important. Diet, lifestyle, season and mental. Ez a 4 legfontosabb tényező, az étrend, az életmód, az évszak, és what was the fourth one, sorry? Diet, étrend, lifestyle, életmód, seasonal, az évszak és a mentális tényező. So these are the 4 causative factors of our disease. Ez a 4 oksági tényező, amely a betegség kialakulásához vezethet. Understand? So therefore, according to the Tibetan medicine, that these are the causative factors. So always keep yourself keep vigilant of these 4 causative factors if you want to remain healthy. Arra szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy amennyiben egészséget szeretnétek megőrizni, akkor figyeljetek erre a 4 alapvető tényezőre. Isn't it? So diet, az étrendre. If your food is not good, hogyha nem megfelelő számotokra az az étel, amit megesztek, your body is
energetical condition is solar, very heat, solar. Hogyha mondjuk szoláris típusú a testalkatotok, ugye meleg típusú, And not knowing that, és hogyha ezt te nem tudod, if you always go on eating something which is more solar in nature, more heat producing, és hogyha olyan dolgokat esztek, ami inkább szoláris jellegű étel, ami hőt termel, and you're going actually totally against your body's energetical conditions. akkor teljes mértékben szembe mentek a saját testalkatotokkal. Instead of getting it balanced by taking more lunar, more cooling type of food items, to balance that, you're always taking again the same thing, which is like adding fuel over the fire. És ahhoz, hogy ezt újra egyensúlyba tudjátok hozni, inkább lunáris, tehát hűvösebb típusú ételeket kellene ennetek, máskülönben, ha nem így tesztek, akkor olyan, mintha olajat öntenétek még a tűzre. Do you understand that? Ez így érthető? So therefore food is very important. Éppen ezért nagyon fontos az étrend. You will also see a book on Tibetan diet book. Kint találhattok majd könyvet Tibetan diet book. A tibeti étrendről. This least kind of food into the concept of the food. Ami az étkezési módokat foglalja magába. Three different categories. És 3 különböző kategóriába sorolja. First of all, the nature of the food. Az első az étel természetére vonatkozik. Nature of the food. Which means the kind of what is very different types of food. We have the meat, we have the vegetables, we have the oils, we have the grains, we have the the drinks, we have dairy products, so many different types of foods, Már nagyon sokféle étel van, ugye vannak a húsfélék, a zöldségek, a gabonák, az olajok, az italok, a különböző tejtermékek. Even with the different types of meat, different types of milk also. És a különböző típusú húsok, a különböző típusú tejtermékek esetében each and every one of them have a different taste, different potencies. Mindegyiknek megvan a saját maga íze, a saját maga hatása. For example, we say that we should take mutton, especially in the summertime, because mutton is very cooling. Among the meats. Például a húsfélék közül a juhús, a birkahús, az nagyon hűsítő hatású, és ezt érdemes nyáron fogyasztani. Whereas this kind of the beef and lamb, akkor a marha és a bárány az melegítő hatású. Understand? They are very heating. Ezek melegítő hatásúak. And some of the meat may be little cooling, but also at the same time little rejuvenating. És lehet, hogy hűsítő hatásúak, de ugyanakkor van egy ilyen energetizáló hatása is. Some of the meats are very fat and got very más típusú húsok meg például zsírosabbak, nyomasztóbbak hatnak ránk. And for example, even in the milk also. De ugyanez van a tejek esetében, tejtermékek esetében. Some, cow's milk are supposed to be very good because of their potencies, natural cow's milk are for the lungs and for healing the wounds also. Például a kecsketej az nagyon jó hatású. But whereas the horse milk, de például a lótej and the sheep's milk, és a bárányoknak a teje, they're supposed to be a little more thicker, azok jóval zsírosabbak, sűrűbbek. And also the goat's milk. És ismét a kecsketej. Are supposed to be very good for asthmatic. Ez nagyon jó például az aszmatikus betegségekre. Whereas the dzog, or in Tibetan we call it, something like buffalo. Buffalo. You have buffalo here? No, ez a bölényekre vonatkozik. Huge animal, Nagyon nagy állat. Those kind of buffalo milk. És ez a fajta bölénytej causes more breathlessness.
És ez milyen lézési, hát ilyen fullasztó hatása van. So therefore, each kind of this food item have a different kind of taste, different kind of potencies. Ez azt jelenti, hogy bár mindegyik ételnek különböző hatása van, különböző potenciája. So earlier, since Hungary also you have a very good kind of very strong ancient roots and ancient kind of healing knowledges, no? És itt Magyarországon nálatok is megvan ez a nagyon ősi tudomány, tudás bennetek is. Most probably your grandmother, grandfather. Talán a nagyszüleitek, a nagymamátok. Must have told you that, well, your son, you have this cold, you have cough, so don't take this milk, you should take another milk, something like that. Mondták nektek a nagyszüleitek, hogy amikor meg voltatok fázva, akkor ne ezt igyatok, hanem inkább igyatok azt. Hát az jót fog tenni. That comes from the very ancient and folklore kind of healing wisdoms. Ez az ősi hagyományokból, az ősi bölcsességekből származik. So, and then you have food to be taken in good combination, and so that they are very compatible with each other. És arra is kell figyelni, hogy az ételeket a megfelelő összetevőben fogyasszuk, megfelelő kombinációban. Compatible with each other. Hogy megfeleljenek egymásnak. Nowadays we lost the concept of compatibility to the food. Tehát ezt teljesen elveszítettük ma már, ezt a tudást, hogy ezt hogyan kell csinálni. Well, the food wants to look more fashionable nowadays. Mert most nagyon divatos ételek vannak. So you have, kind of bread. Ugye ott van a kenyér. On top of the bread, then you have butter. Arra vajat kentek. On top of the butter, you have cheese. Arra sajtot tesztek. On top of the cheese, you have tomatoes, cucumbers. Paradicsomot, borkát. On top of the tomatoes and the cucumbers, you have meat. Aztán a zöldségekre húst raktok. Then on top of that, you have some kind of green leaves. És akkor tesztek rá esetleg valami zöld levelet, salátát. But there's no science. De nincs mögötte tudás. Probably. So then, this compatibility of the food. És akkor az ételek kompatibilitására vonatkozóan. May not agree with your stomach. Akkor lehet, hogy ezzel rosszabbat tesztek a gyomrotoknak. Because milk and cheese cannot go together. Mert például a sajt és a tej nem passzol egymáshoz. Eggs, especially eggs. Különösen a tojás. Eggs and meat, they don't go together. Például a tojás és a hús szintén nem passzol egymáshoz. Like that, yes. Like we say, even the chicken with yogurt, they don't kind of agree together. Például a csirkehús, és ha ezt joghurttal együtt tesszük, joghurtos ételt készítünk belőle, akkor az nem passzol egymáshoz. And honey and butter, they normally don't go together. És például a vaj és a méz, az sem passzol össze. Like that. And eggs with kind of egg and especially fish. Például a hal és a tojás, az sem passzol. Milk and fruits. A tej és a gyümölcsök, az sem. So there's this kind of compatibility of the food. Ugye ez a kompatibilitás, hogy hogyan passzolnak össze az ételek. And if they are not being compatible, then they become food poison. És hogyha ezek nem passzolnak össze, akkor ezek méreggé válhatnak a szervezetünkben. Understand? Ez érthető? Then instead of these beautiful looking kind of food packages, it's like buying these food packages, buying yourself a disease. És akkor ugye lehet látni az üzletekben ezeket a szépen előkészített, becsomagolt készételeket, amivel akár betegséget is vásárolhattok magatoknak. Therefore, it is now you would also understand, the nature of the food, then which food you have to eat, which food you have to avoid, depending upon your body's natural energetical conditions. Éppen ezért nagyon fontos megismernetek, hogy milyen típusú ételeket ehettek a ti saját testalkatotoknak megfelelően. So therefore,
This diet, I was talking about the diet book, no? So Ugye most erről a könyvről beszélünk, amit itt kint is lehet kapni, and that az is also étrendről. available. So if you want to look at, if you want to buy, you can also buy the book. Az előadás után ezt megnézhetitek, ott kint az előtérben. Meg is vehetitek. Therefore, this food is very important. Éppen ezért az élelem, az ételek nagyon fontosak. Because it starts first from here, immediately. Mert azonnal, hogy bevesszük a szánkba, azonnal a gyomorunkba kerül. Immediately here. So we also say, you are, we are what we eat. Ugye azt is szoktuk mondani, hogy azok vagyunk, amit megeszünk. And we always eat wrong food. És általában rosszul étkezünk. So therefore, food is very important. Éppen ezért az étrend az nagyon fontos. Then the lifestyle. És az életmód. Lifestyle also, your lifestyle should go again according to your body's energetical condition. Az életmódotokat is a saját testalkatotoknak megfelelően kellene megállapítanotok. And if you are too solar, if your body's energy is very solar, hogyha túlságosan sok bennetek a szoláris energia, understand? And on top of that, your lifestyle also is always exercising, you're going to the gym. És ezen felül ti folyamatosan különböző testmozgásokat végeztek, elmentek edzeni. Very hectic. Nagyon hektikus életmódot folytattok. Then naturally it goes against your body's energetical conditions. Akkor az egyértelműen a saját testalkatotokkal szembe megy ez az életmód. And that's the wrong lifestyle. És ez egy helytelen életmód számotokra. And on top of that, on the other hand, if your body is very lunar, body energetic condition is very cold and lunar. Hogyha ezzel szemben a ti testalkatotok inkább lunáris típusú, tehát ilyen hűvös holdenergiákkal rendelkezik túlnyomó részt, and your lifestyle is something like, it always kind of going to, under the AC conditions. Tehát például, hogyha ilyen testalkattal rendelkeztek, és olyan életmódot folytattok, hogy folyamatosan ilyen légkondicionált helységben vagytok, cool breeze, áldani hűvös szél ér benneteket. Going to you must be Hungary has lot of beautiful lakes, no? Lot of beautiful. Ugye Magyarországon nagyon sok gyönyörű tó van. When I first came here, first day, it was very windy. Amikor az első nap megérkeztem ide Magyarországon, nagyon szeles volt az idő. Very cold and but I had a habit of going for a walk in the morning. De szeretek reggelente sétálni. It was very near the lake was very beautiful in Siafok. A Siófoknál a tó gyönyörű volt. Lake was very beautiful. Nagyon gyönyörű volt. But was very windy. De nagyon hideg-szeles volt. But then still went for exercises and evening. De megcsináltam a gyakorlataimat, amiket szoktam, és estére már éreztem, hogy elkezd folyni az orrom. It was a wrong kind of lifestyle, no? Mert nem a megfelelő életmódot folytattam. Isn't it? Ugye? Ez így megtörténik. And then lifestyle also means mental, de az emotional ugyanakkor a mentális életmódra is vonatkozik az érzelmek tekintetében. That is also include your sound, very kind of healthy way of talking. Ez arra is vonatkozik, hogy milyen a te hangod, hogyan beszélsz. Healthy way of thinking. Hogy egészségesen szavakat használsz, egészségesen gondolkozol-e. We call it in Tibetan, we call lü, na, yi. Ez tibetiül így hangzik. What is that called? De hogy is hívjuk ezt? Can you repeat? Nem tudjátok ismételni? Lü, na, yi. Lü is a body. A lü az a test. Body's lifestyle. A test életmódja. Na is a speech. A na az a beszéd. Speech, lifestyle. Tehát a beszéd stílusa. Yi is mental. A yi pedig a mentális rész. Mental lifestyle. Mentális életmód. Understand? Ez így érthető? Na, yi. Tehát ez a lü, na, yi. A test, a beszéd és a mentális életvitel, gondolkodás. When we pray to the medicinal Buddha, we say, with lü, na, yi, means with my own body, speech and mind. I bow before, I prostrate before you. I put myself totally before your service.
Amikor a gyógyító Buddha előtt imát mondunk, akkor ezt mondjuk, hogy lü náji, tehát az én teljes testemmel, beszédemmel és mentális tulajdonságaimmal meghajolok előtted. And therefore, speech also should be very careful. És éppen ezért nagyon oda kellene figyelnünk arra, hogy mit mondunk. Otherwise, sometimes this speech also causes a lot of discontent among your society, first of all among your family members, and among your own friend circle, among your own kind of the job circles, no? And they create a lot of rift between, oh, he says this, oh, he says that. Not really coming with the truth, but then they're trying to make stories, and then trying to create a division among the friends and relatives, isn't it? Elképzelhető, hogy mondatok valamit valakire, és ez olyan dolgokat indít el, hogy a barátaitok között, a munkahelyen, vagy a társadalomban, attól függ, hogy milyen körben mozogtok, ez egyfajta megosztáshoz fog vezetni, mert a többiek elkezdik mondani, hogy igen, ő ezt mondta, igen, ezt így mondta, és ez eltávolít egymástól benneteket, megosztáshoz vezet. Did you understand? Ezt értettétek? It makes sense, no? Ugye ez itt érthető. So therefore your speech has to be very positive. És ezért a beszédeteknek is nagyon pozitívnak kell lennie, amikor a barátaitokkal beszéltek, amikor az idősebbek felé, a fiatalabbak felé mondatok valamit. It should be something which is very pleasing. Nagyon örömtelinek, békésnek kell lennie. Very pleasing. So that others people feel good. Hogy a másik jól érezze magát ettől, amit mondtok. Isn't it? Ugye így kéne lennie. Therefore, the speech also very important. És éppen ezért nagyon fontos a beszéd. Then the mind. És az elme. Mind, we say, very always positive, very confident, very compassionate, very tolerant. You should be very tolerant. You should be very forgiving. Ugye a mentális része az elmére vonatkozóan azt szoktuk mondani, hogy gondolkodjatok pozitívan, legyetek magabiztosak, megértőek, toleránsak. Instead, the lifestyle, your lifestyle is such that you always think ill of others. Ugyanakkor mentális értelemben nagyon gyakran máshogyan rossz értelemben gondolunk a másikra. Instead of spreading peace, you spread hatred. És ahelyett, hogy a békét terjesztenénk, gyűlöletet teremtünk. With your thought processes, you think of destroying the whole world. És a gondolatainkkal szétromboljuk az egész világot. This mind is, when you let loose the mind, it can go to any extent. És hogyha kiadjátok a kezetekből az irányítást az elmétekre vonatkozóan, akkor ez bármilyen formát ölthet. Therefore, your lifestyle of mind, emotion, very important. Éppen ezért nagyon fontos, hogy hogyan foglalkoztok a saját elmétekkel, a saját érzelmeitekkel, hogyan kezelitek ezt a kérdést. So that you can channelize this mind. Hogy le tudjátok csatornázni ezt az elméteket, a saját tudatokat. Channelize this mind into proper direction, the right hogy a direction. megfelelő irányba tudjátok vezetni az elméteket. So that it becomes more fruitful, more productive. Hogy sokkal gyümölcsözőbb és termékenyebb legyen. Isn't it? Ugye? Otherwise, if you let it loose, if you don't control it, if you don't really think, this can sometimes be very destructive. Mert hogyha elengeded, ha nem irányítod, akkor ez teljesen szétesik. Not only self, but others also. Nem csak saját magunkra vonatkozóan, hanem másokkal kapcsolatban is. The lifestyle. Ez az életmód. Then seasonal. És akkor jön az évszak. Seasonal, we say that every changing season Azt látjuk, hogy minden évszakkal, ahogy változnak az évszakok, brings about similar changes in our body system. Hasonló változásokat okoz a mi szervezetünkben is. In spring, you have a different season. You have a different body kind of condition, environmental condition. Tehát mivel jön például a tavasz, akkor mi is, bennünk is, a szervezetünkben is megváltozik valami a tavasznak megfelelő környezethez hasonlóan. And summer, the external outlook is also different. Biodiversity also different. Ugye nyáron teljesen más a környezet, a biodiverzitás megváltozik nyáron. Temperature is also different. A hőmérséklet is más.
Similarly, the same thing in our body system also big changes. És ehhez hasonlóan a mi szervezetünkben is megtörténik bizonyos fokú változás, Then come átalakulás. autumn. És akkor jön az ősz. Come autumn, then there is again a autumn heat, autumn heat and a unique kind of temperature, a unique kind of biodiversity, a unique kind of external kind of environmental conditions in the outside world, and have similar kind of changes in the inside world of our body. És mivel a külvilágban ősszel, az őszi évszakban is megjelennek különböző változások, ugye a hőmérséklet, a környezetváltozás, a biodiverzitás, és változik a környezetünk, ez megjelenik a saját testünkben is. And the same is the case with our body system also. Same case with winter also, no? És télen is hasonlóan működik ez a szervezetünkkel. Outside, then you never get snow in summer, no? Mert nyáron ugye soha nem esik a hó. Snow only comes in winter. Ugye a hó az csak télen érkezik. And with that, it brings up intense kind of coldness in the body. És az a szervezetben is egyfajta hűvösséget hoz, mivel kint is hideg van. And like summer, you can't go with shorts and to the beach, no? It's not possible. És ugye tényleg nem lehetséges, hogy rövid nadrágban, fürdőruhával lemegyünk a partra fürödni. You got to change your eating habit, your lifestyle, got to change with the changing season. És az évszakok változásával nektek is alkalmazkodni kell ehhez, meg kell változtatni az ételeiteket, az életmódotokat. Because we have a direct relationship with the external kind of world, which is called macrocosmic world, and our internal world of our body, which goes a microcosmic world. Mert hogy teljes mértékben összefüggésben van ez a két dolog, a külvilág, vagyis a makrokozmosz, és a mi saját testünk, vagyis a mikrokozmosz. And this dynamic interrelationship és ez a dinamikus összefüggés, between összekapcsolódás, the macrocosmic world of the outside external environment and the microcosmic world of our body systems. A makrokozmikus univerzum és a mikrokozmikus univerzum, tehát a külvilág és a mi saját belső világunk között. If it goes together in harmony, hogyha ez harmóniában működik egymással, ez a két világ, akkor jó egészségben vagyunk. This harmony brings bad health. De hogyha egyensúlytalanság van, akkor előfordulhatnak a betegségek. That's called seasonal factor. Ezt hívjuk tűnek tibetiül, ez az évszaki tényező. Then finally, dun, mental factor. Jön a dün tibetiül, ami a mentális tényező. Mental factor always plays very important role. A mentális tényező mindig nagyon nagy jelentőséggel bír. Because of our mind, because of mind, and then the emotions. A tudatunk, az érzelmeink miatt. Our mind and emotions have a direct bearing of our physical as well as mental kind of sicknesses. Az elménknek és a tudatunknak, az érzelmeinknek egyirányú, azonnali hatása van a saját szervezetünkre, akár a betegségekkel kapcsolatban is. Whether you believe or you don't believe. Ezt vagy elhiszitek, vagy nem. We say that each and every kind of the sicknesses in our bodies, of our body system, have some associated emotional kind of connection with that. Tehát, hogy amit a fizikai testünk jelez, az összefüggésben van az érzelmeinkkel. Understand? And these emotions also can be divided into, female emotions and male emotions. És ezeket az érzelmeket tovább tudjuk osztani nőies jellegű és férfias jellegű érzelmekre. Male suffers from their male counterpart emotions. A férfiak általában ugye a férfias jellegű érzelmektől szenvednek. And the female also suffers from their own build-up emotions. És a nők is a saját saját maguk által felépített érzelmektől szenvednek. But female emotions are more subtle, more deeper, more hidden. A nő érzelmei általában sokkal kifinomultabbak,
mélyebbre hatóak, more passive. Inkább passzívabb jellegűek, elrejtve találhatóak. And male emotions are more grosser, more active, more aggressive. A férfi érzelmek pedig inkább sokkal nyersebbek, agresszívabbak, aktívabbak. Isn't it? Ugye ez valahogy így van. Right? So therefore, because of this, for instance, this breast cancer, Például mellrák esetén, hypothyroid kind of conditions, vagy pajzsmirigy alulműködés esetén, are typical kind of direct examples of the female kind of, the kind of emotional kind of issues. akkor tipikusan ilyen nőies jellegű dolgokra utalnak ezek. Like more kind of hidden, Rejtett dolgokra, sokkal finomabb dolgokra, mélyebb dolgokra, deep-seated, amelyek mélyen gyökereznek. and sometimes you don't know how to share with others. És sokszor nem tudjátok ilyen esetben, hogy osszátok meg másokkal ezeket az érzelmeket. Your husband doesn't bother. Husband doesn't share your emotions. A férjed például nem osztja meg az érzéseit. You don't know how to share it with your children. Nem tudod, hogy hogyan oszd meg az érzéseidet a gyerekeid felé. Therefore you carry that emotion deep inside your heart. És ezeket az érzelmeket a szívedben hordozod nőként, amit a férjedféle gyerekeid felé érzel. And gets totally bottled up inside. És ez itt szépen összegyűlik, megmarad benned. And that affects the heart chakra. És ez hatással van a szívcsakrára. Heart chakra blocks the energy flow of the heart chakra. És ezáltal blokkolódnak ezek a szív energiák a szívcsakrában. And that also kind of disrupts the energy flow of the throat chakra. És ez kihatással lesz, megakadályozza például a torokcsakra megfelelő működését. Then slowly, gradually you come up with problems like hypothyroid, breast cancer. És akkor előfordulhat a pajzsmirigy alulműködés, ugye a torokvonalában, a mellrák, ugye a mellvonalában. For this, therefore, if you change your emotions, if you try to be a little more positive, a little more confident of yourself, try to release this kind of emotion, and try to open up your heart chakra. For hypothyroid, you don't need medicine. You don't need L-toxin. You don't need it. Tehát ilyen esetben érdemes nyitnotok, érdemes a szívcsakrátokat kinyitni, pozitívan gondolkodni, legyetek magabiztosak, és például a pajzsmirigy alulműködés esetén egyáltalán nem szükséges különböző gyógyszerek bevétele. Ezt kell megtenni. Are you able to get it? Does it make any sense? Ez így érthető számotokra? Honestly. Őszintén. Hypothyroid, you don't need medicine. A pajzsmirigy alulműködésre nem szükséges semmilyen gyógyszer. Be confident of yourself. Legyél magabiztos, legyél pozitív, legyél boldog, hogy áramoljanak az energiák, nyisd meg magad. Thyroid is normal. A pajzsmirigy normálissá válik utána. You don't need to check again and again how much is nem kell újra és újra ellenőrizned, hogy most milyen értékeim vannak a pajzsmirigyen terén. L-toxin, Tylenol, lifelong. És akkor az altoxin például életed végéig szedned kell. And pharmaceutical companies fear is too much. Even if you stop one day also, then again you have a problem. És abban közben a gyógyszeripari cégek meg azt mondják, hogy jó, hát csak ha egy napra is abban hagyod ezt a gyógyszert, akkor az már probléma. Sometimes we stay so much fear under the self-imposed or pharmaceutical company imposed fear in our mind. Néha ezek a gyógyszeripari cégek félelmet ültetnek el bennünk. Understand? But because we have lost our root. We have stopped thinking about our, kind of true body systems, our energetical body conditions, our body kind of, the natural kind of body constitutions. De mivel elvesztettük a gyökereinket, elvesztettük a kapcsolatot a saját testünkkel, a saját testfelépítésünkre, a saját szervezetünkre vonatkozóan. So these are very, very, very fundamental, very important factors. How your mind plays kind of
brings up all these different emotions, and how these different emotions plays or brings up the physical kind of changes in our body systems. És éppen ezek nagyon nagy jelentőséggel bírnak, hogy mentális tekintetben a tudatotokkal mit kezdetek, hogy milyen hatásokat fejtenek ki az érzelmek. And milyen változásokat okoznak a saját szervezetetekben. Emotions are being more aggressive, more active. És hogy férfiaknál ugye az érzelmek sokkal erőteljesebbek, agresszívabbak, aktívabbak. I think it's very rare to find hypothyroid kind of conditions or breast cancer in men. No? És ugye nagyon ritkán találkozhatunk férfiak esetében pajzsmirigy alulműködéssel vagy mellrákkal. But it doesn't mean there are now few cases. But it's very de ez nem azt jelenti, hogy ez nem fordul elő, de nagyon-nagyon ritkán. Men, because of their aggressive emotions, they get more liver cancer. De a férfiak ugyanakkor az agresszív viselkedés miatt, érzelmeik miatt sokkal inkább szenvedhetnek máj, ebbe problémákkal, vérnyomással. Ugye? So therefore, this is see how you really kind of make out, how you really see the mind that brings up emotions, different emotions, bringing up different patterns, different kind of disease patterns in our body systems. És hogyha erre figyeltek, akkor látni fogjátok, hogy az érzelmek mit indítanak el benneteket, milyen fizikális minták zajlanak le a testetekben ezeknek hatására. Does it make any sense? Ez így érthető számotokra? So therefore, it's time for relaxation. Akkor most itt az idő éppen ezért a relaxációra, a pihenésre. I think we have covered, no? Yes. So thank you so much, and then I think we'll also have some time for later on some questions and answers. És nem sokára lesz idő talán kérdésekre, úgyhogy nagyon szépen köszönöm. I'm sure, I'm hopeful that what I'm speaking makes some sense to all of you. Nagyon remélem, hogy amiről most beszéltem, amit elmondtam nektek, az hasznos volt számotokra. Thank you. Köszönöm szépen.